very little rehearsals. I'm pretty much just going to be telling him what I think we should fight, kind of picking them somewhat at random. I'm going to be going through slides and back a whole bunch, but there's nothing to really see but a game client up there. I've just got some real... This one just says intro numb monsters, that's all it says, so winging it. Alright, so we're going to have Octavian go to fight Krutog, who is in the Volcanic Warrens in Act 4. Act 4 is my favorite act for bosses, and the reason being is that you can travel to all these different islands. So as for most acts, they have a consistent theme. So you've got Act 3 being very Val and jungle, you've got Act 2 being very desert Marrakech, you've got Act 1 being the Ezomite and the Gothic horror. Act 4 is, it has the Karui consistency through and hints of it, but every island is just a different biome. So you get this high diversity of different kinds of bosses, and that's really cool, and monsters for that matter, and that's really, really cool to me. Oh, feel free, go for it. I'll talk about it as well. I'll try and get out of the way just a little bit. This is Krutog, the Lord of Kin. Some of you might have already gotten to him in the demos. And we've got Octavian here playing on the warrior. There might be bugs, things might go wrong. It's completely live. Okay, so in terms of context, just a bit of story. This guy is this, you can tell he's massive, right? He's a big dude. And, what's going on here is that there are these goblin kin that are inhabiting the island. And these goblin see him as a god figure, just because he's so massive. And they bring him... A Sander, bazdmeg, egy perces animációval. Ez a Sander, bazdmeg. Because he's so big, yeah, they just see him as a god and they worship him and they want to make him happy, and so they bring him, you know, monsters, they bring him humans, they bring him like playthings, and they also bring him food. They're bringing things to him that they think will make him happy, you know? And he's just like, oh, I'm living the good life. I'm sitting here on my throne in this warm area, getting brought... Hát így nézve tényleg szuper lassú. Nem tudom, entitás tegnap még néztem egy-két olyan, ahol nézegették, és ilyen egy-két linkek voltak amúgy. Mármint nyilván nehéz így megmondani anélkül, hogy mondjuk látnánk most, meg hogy milyen gír van rajta. De hát gondolom nem egy ilyen 2 perces fightot akarnak, ahol 3 mondatot tud elmondani a faszi arról, hogy működik az egész, vagy nem is tudom miről beszél, érted. Tehát nyilván úgy van ez összerakva, hogy harcolgat, itt megy a háttérbe, ő beszél a bossról, meg más dolgokról, és mit tudom, megvan, hogy mit tudom hány perc legyen a fight, azt gondolom úgy van összerakva valamennyire azért. And this unlocks 2 new abilities that he's doing now. One is the just burp. He does a big burp and lets out a wave of partial chaos, partial lightning damage, because it's electrified voltaxic sulfite. And Nico would probably love to find this island, but he hasn't quite yet. Miért nem adják inkább ki? Hát. If he found it, he wouldn't need us, so. Majd egy jó 2 év múlva. As for the other mechanic, he does a big vomit. Hát ez nem kell semmilyen más, tehát ezzel bármilyen karakterre meg lehetne ezt csinálni gyorsan. Meg igazából bármilyen, ja, tehát nem kell ez, bármilyen karakterből lehet mage. Nyilván. Mondjuk így inkább. Ez nem Diablo, lol. Dead. Some interesting things from a tech standpoint. Good attempt. Oh, good. I'll have a quick, just a bit more. You can start it again. I'll just a bit more rant about this guy. But one thing in particular he has, which you can see in a lot of the boss fights, is he is very large. Now this was very difficult in PoE 1, and you'll notice that most of our very large bosses, Hát ez még biztos, hogy változni fog azért. Remélhetőleg azért jó értelemben, mert még egy év, amire ebből béta lesz. Arakali's another one. They cannot move. And that's because we have in PoE 1 we have one central hitbox to an entity. De egyébként csak nagyon jókat mondtak amúgy. Az a legjobb, hogy egy csomó olyan dolgot mondtak,
hogy miért változtat, most itt a PoE 2-ről, hogy miért lesz ilyen a PoE 2, meg hogy a dolgok, amiket úgy érezték, hogy a PoE 1-ben ilyen outdated, meg olyan dolog, amit hogy lehetne jól változtatni, így elmondták, és az a legjobb, hogy így a Diablo-val például azok így szarul vannak megcsinálva, és elmondták, hogy ezek miért rosszak. És így, hát a Diablo névek meg pont úgy vannak, és pont az emberek is így érzik, hogy azok a dolgok szarok. Mint például az, hogy mindenen cooldown van, meg which means when you target him, it will try and hit the closest one. It will run up and hit his leg. And this is cool. We've done this on a lot of bosses, and it's allowed us to have much larger bosses. Hát amúgy, hogyha bármelyik jó player saját magától jutna el idáig a játékban, nem pedig egy előreadott karakterrel, akkor valószínűleg ez már nem menne. In the middle, so you can't run through the direct center of them. But we get to have some freedom to do that here, which is really cool. Hát ez olyan szempontból értem, hogy mondhatom, de itt gyakorlatilag, tehát hogy nekik így megy a játék emellett. Ez inkább, hogy mondanád ezt, nem is tudom. Nem azt mondom, hogy side projekt, de ugye a játékuk az így megy. Hát amúgy először én is, amikor hallottam szerintem, én is így éreztem, meg hogy lesz majd, mert el kell dönteni, hogy melyiket játszod, meg hogy most akkor meg kell tanulni a másikat is, de aztán így tovább hallgattam, meg ezzel gondolkodtam, és így aztán rájöttem, igazából ez így, talán ez a legjobb döntés amúgy, amit így lehetett. Az, hogy megoszlik a resource, állítólag, én azt hallottam, és állítólag biztos a forrás, hogy már erre az Exile Conra, ami nagyon ráfeszültek, hogy legalább ezt meg tudják mutatni ilyen szinten, mint ahogy most kinéz a PoE 2, és ezért már vagy egy éve 8, jól hallott, hogy 8, tehát 8 ember dolgozott a PoE 1-en. Ami azt jelenti, hogy ha ezt meg tudták csinálni 8 ember eddig, tehát gyakorlatilag többet, mint a Diablo 4 hozott most a szezon 1-be. Ez most kicsit ilyen rend, hogy most többet csináltak. De hogy 8 emberrel meg tudták ezt csinálni, ez azt jelenti, hogy valószínűleg lesz elég előforrásuk arra, hogy majd, ha kész lesz a PoE 2 olyan szintre, 8. Szóval, hogyha ezt meg tudták csinálni, akkor valószínűleg lesz elég erőforrásuk arra, hogy a két verziót is tudják supportolni. De ez nyilván majd akkor derül ki. Ha egyáltalán kijön a játék, mikor jön ki, milyen lesz, stb. De szerintem az nagyon, tehát hogy végül én azt mondom, hogy ez nagyon jó hangzik, nagyon jó döntés, hogy végül is külön lesz. Ezzel nem forszol senkit arra, hogy melyiket játsza, és ráadásul nem is fogja teljesen overlepelni az egyik a másikat, tehát tudod mindkettőt is játszani, ha szeretnéd. Szóval igazából nem ugyanazt a poét, de gyakorlatilag poét fogsz tudni játszani, szinte megállás nélkül, úgyhogy nem lesz ugyanaz az egész. Gyakorlatilag egy teljesen új poét kapsz, és játszhatod úgy, hogy egy hónapig az egyiket, egy hónapig meg a másikat. De nyilván eldöntheted, hogy csak az egyiket játszod. De most, ha belegondolok, hogy PoE 2 mennyi dolog lesz, hát valószínűleg elég, ha csak abba belegondolsz, hogy ugye PoE 2-be egyébként ezek is érdekes kérdések, hogy most ott a gem rendszer az átmegy PoE 1-re is, de például, hogy a gem rendszer PoE 2-be már úgy is fog működni, mint az eredeti történet szerint, hogy a karakterek is, úgy, mint a többi élőlény, aki használja ezeket a gemeket, a testébe rakja a gemeket, úgymond, és egy karakternek ugye 9 ilyen 9 gem slotot fog tudni használni. Szóval mit tudom én, nem is tudom mit mondtak emiatt, hogy 6 darab, vagy minden 9 slotot tudsz majd 6 linket csinálni, vagy nem is tudom, hogy hány 6 linked lehet. Ami ugye nagyon durva. Ugye plusz ott volt a weapon swapos dolog, amúgy a weapon swap-fal gyakorlatilag nem tudom x skill pontot ugye át tudsz váltani gyakorlatilag azonnal, hogyha a weapon swap-ol. Karakter, szia Ádám, szia Jamie. Hát nem most, de majd augusztusban az új ligában biztosan.
His one is not very long, but he gets heavy stun twice as frequently as other bosses. Hát jó, de a Retail WoW az azért nem ugyanaz, mert a Retail WoW az egy újra kiadott dolog. Most nem tudom, ott maximum mit csinálnak? Kiadják a következő dolgot. De itt ugye folyamatosan továbbfejlesztik. És nyilván meg is éri nekik továbbfejleszteni ugyanúgy az egyet is. Mert valaki nem fog átváltani a kettőre, és ezért gondoltam, miután így átgondoltam ezt az egészet, hogy ez egy nagyon jó döntés, mert egy csomó ember van, aki például nem akar esetleg az úgy, mint például elzését magyarázat, hogy ő nem várja, mert hogy csomó új dolog, meg meg... Azoknak ott lesz a PoE 1, ugyanúgy, mint eddig, amit fejlesztenek, ugyanúgy, mint eddig, és ugyanúgy jönnek a dolgok, mint eddig. The whole campaign. Not every single boss drops one, but we have different rewards. Another thing that happens with bosses. Szerintem ezt ők majd tudják. Nem tudom, én nem azt mondom, hogy minden döntésük jó, de azt hallgatva, hogy miket mondtak és mi alapján változtattak dolgokat, amúgy teljesen logikus az egész. De biztos van benne rossz döntés is. De mondom, én azt látom, hogy nem teljesen idióták ehhez. A múltból kiindulva, meg azokból kiindulva, amiket mondtak. Promote not skipping so much of the random mini bosses. Like there's always the question of once you know what you're doing, should you kill Fire Fury? Well, I don't know how many people here do. I don't think I ever do. But we really want to. Plusz ugye itt alapvetően már több starting class lesz. És emiatt ugye több ascendancy is, ami még több lehetőség. Ami meg csak simán, nagyon sok. Be able to use and get a permanent bonus. We're going to try a very difficult one now. Na csá, FLD, na csá. PoE 2 váróterem. Nem volt mutatva, szerintem az, amit megmutathatják, de szerintem az egy ilyen nagyon képlékeny dolog. Hát valószínűleg nem ezzel törődnek, meg azt nagyon sokat tudják még változtatni addig. Szerintem itt inkább egy-két látványosabb dolgot mutatnak, amit meg tudnak mutatni, hogy látszódjon egy-két dolog, hogy mind dolgoznak. És a PoE skill tree, tehát a PoE 2-es skill tree az hát a weapon swapos dolog miatt mutatták szerintem többnyire csak, de azon kívül. Ja. Összefedik, kösz. Ebben az az augusztusi liga is baszónak tűnik. Hát az még hol van még, de valószínűleg ilyen. Now, what are we going to talk about on this one is, well, I'll give some context again, just for interest's sake. So, this is Diamora, the siren of the Song of Death. She's a siren in the cave. You obviously get some Merveil vibes straight off the bat, but it is pretty much a modern-day enhanced Merveil. And fú, azt nem tudom neked megmondani sajnos. Hát ez mindjárt halad bazd meg, Octavian. I'm very sorry, Octavian. She turns people to stone, and so as you're going through the level and you see the above area, you'll see heaps of people, petrified people who have come here. So people have tried to inhabit this island that is above. She's actually on the tropical island in the caves underneath. Azt még az Energy is így tudta leszedni. And she turns people to stone, and what's happened here is that she will. Nyilván ez egy showcase, most mit akarsz azon nézni, hogyha 10 másodperc alatt leveri a boss. 2 mondatot tudna elmondani az emberünk az egészről. Meg hát nem látszódna semmi a fightból. Nyilván valószínűleg lehetne azért úgy, lehetett volna ezt úgy megcsinálni, hogy kicsit gyorsabb legyen, még talán lehet, hogy látványosabb is, hogyha kicsit jobb a damage. De szerintem ez felesleges nézni, mert amire ez oda jut, szóval amire ez a játék oda jut, és mondjuk ott lesznek a playerek, akik mondjuk már valamennyire vágják is, azok valószínűleg ezeket izélik. Fézelik a picsába. Lebímelik. Nem, biztos, hogy nem. Ja. Nagyon nagy meglepetés lenne. Maximum én azt látom, hogy ha lehet ezt mondani, hogy lefekszenek a casuáloknak, akkor inkább simplifyolni akarnak dolgokat ezzel a PoE 2-vel, hogy több új embernek appealingebb legyen, de nem könnyebb.
mint például a... Elvileg ugye mondták ezt, hogy ugye a PoE 2-ben jelen állás szerint ugye lesz gold, de a gold az nem egy ilyen ekonómia rendszer lesz a játékban, hanem csak vendoroktól tudsz vele vásárolni, meg gamblingelni itemeket, ami ugye azt csökkenti, hogy ne legyen tele az inventorid, meg ne legyen a földön tele szaros orbokkal, de ugye azok is attól függetlenül elvileg esni fognak. És elfelejtettem, mit akartam. Hogy ugye meg ugye a szoketek, meg a linkek. Ja, amit Dan is ír. Meg ugye a szoketeket például, azokat is így simplifálni akarták, és valószínűleg ez még jobb döntés is. Nem csak abban, hogy egyszerűbb átlátni ezt, hogy mondjuk ott a gem, és akkor látod, hogy hány link, meg könnyebb úgymond linkelni a dolgokat, de hogy tényleg nem az van, hogy na mondjuk itt van ez a skill, ami mondjuk nem rossz AOE clear-re, de mondjuk single targetre kakás, és akkor ugye csak egy hatlinked lehet mondjuk, vagy hogyha két kedves fegyvert használsz, akkor két hatlinked lehet mondjuk most PoE 1-be. De PoE 2-ben például lehet mondjuk nyilván 3-4, de valószínűleg nem is tudom pontosan mennyi lehet. Na mindegy, az a lényeg, hogy PoE 2-ben ezt meg fogod tudni csinálni úgy, hogy nem vagy le korlátozva arra, hogy te most, hogyha ezt a skillt akarod használni, akkor az a hatlinked, és akkor viszont nem lesz single targeted, mert azt a hatlinket használod, ami inkább csak AOE. Szóval ilyen szempontból nem lesz lekorlátozva. De ez csak egy része a dolognak. Plusz nem kell elnyomnod 600 000 juvelert, hogyha 6 linket akarsz, meg nem kell 5000 fusingot elnyomni, hogyha 6 linket akarsz. Most ugye azért része is megmaradt, tehát azt is elmegerősítették, hogy az összes skillt használhatod minden karakterrel. Tehát, hogy mert itt sokan gondolták, hogy na, de hát most itt, hogy mondják itt a karaktereket, meg mit tudom én, és akkor, de hogy akkor lehet, hogy majd azért restriktelve leszel arra, hogy nem tud használni, meg stb. De jó, nyilván ezek még messze vannak. Hát, az még messze van. Vagy mire gondolsz a felé? It is normally instant, only if you're in a boss fight do you do it. Does it have a cast time like that? The other thing is that in order to stop people from just creating them during a merge. Hát az most nem, biztos nem fognak mutatni. Vagy én azt mondom, hogy itt szerintem nem fognak mutatni. Még szerintem ők sem biztosak abban, hogy mi lesz. Biztos, hogy van tervük, meg valami kis schedule, de hogy mi lesz addigra, szerintem nem akarnak. Egyrészt ugye, mert például az előző Exile-konnál is bejött ez a covidozás, azt el kellett tolni dolgokat. Szerintem ilyen vele menni nem is feltétlen lenne jó. De most mit akarsz nézni egy jó girelt, Karin? Elmondták, hogy hogyha jól girelt karaktered lesz, akkor nem lesz olyan gyors, mint a PoE 1, de nem lesz sokkal lassabb, mint a PoE 1. So the checkpoints, yes, you have to start the fight from scratch if you die. Pretty brutal, but it means we can't be too complicated with them, we can't be too difficult, except until later. It obviously gets progressively difficult. Szerintem itt bármelyik fightot, amit mutatták, az egyébként, én azt mondom, hogy faszában néz ki, mint a Diablós. Én legalábbis így érzem a látottak alapján. Amúgy a Diablósok se voltak rosszak, mondjuk Éliással mondjuk 4-szer kellett harcolni, de whatever. De valahogy ennek a vagy ahogy mondod, ezt a világa, meg az egész képi, hogy kinéz, az sokkal inkább még mindig ezt a Diablo 2-es vibe-ot hozza. You just keep doing it, and then you get to the next boss, and you're probably not good enough to that one either, and so you do it again and again. And it's effectively, you're having a rough time. So this is the second petrification phase here. És dead.
This phase is much harder because on top of the ads, you've now got these rotating drowning orbs, which behave the same way as they do in the Eater of Worlds fight, where they will straight up kill you after X seconds of being inside of them. They slow you as well. So you've got all those orbiting in various lanes, counterclockwise. Na, jó kis bosszok lesznek itt. Just an example of escalation, but this fight is certainly way too hard right now. But if anyone manages to defeat it in the demo, honestly, good on you. It is doable, but it is pretty brutal. There's a lot of portals, so hopefully you can do it. Amúgy az kicsit volt, azt Ben is kérdezte, meg egy kicsit tartott tőle, hogy mi lesz a movement skillekkel, de például azt megerősítették, hogy ugye van mindenkinek rollja, és a rollon ugye nincsen cooldown, és ugye a rollnak a dolgait fogod tudni skill tree-ből is modifikálni, de valószínűleg még itemekkel is. És egy csomó skillnek alapból lesz movement, hogy mondod ezt, beépített movementje, vagy nem tudom, hogy mondjam. Tehát mondjuk azt, hogy ott a Flame Dash például, ugye, az csak movementre használod, de itt mondjuk lesz egy olyan skill, ami mondjuk alapvetően sebez, de közben mondjuk hátraugrasz tőle, vagy vele. És azzal úgy tudsz úgymond 2001-ben. Nem tudom, ez mennyire lesz oké, vagy jó így, vagy okés, de hát meg majd kiderül, egyetem. Lehet, hogy lesznek benne ugyanúgy movement skill. Alright, so now we've got the Bog Witch, also pretty difficult. This is actually the last area of the Act 3 demo, but I'm not sure how many people are going to get there. She is a witch, and right now she's, as you can see, doing some broomstick flying around. A little bit more. Hát jó, de ez még egy év van, lehet, hogy addigra ők is látják, hogy... Tehát én abba bízok, és egy csomó dolognál én is kicsit úgy voltam, hogy jó lesz ez így, hogy meh. Aztán átgondoltam, és így jó lesz ez így. Amelyik nem meg tényleg még mindig... Az majdnem one shot volt. Hogy ezek csinálták a Poe 1-et, az meg jó csinálták eddig a dolgokat. Dead. Or you can do it legit, it's up to you. You got 24 minutes though. Szóval jó, hogy jó, de többnyire... Tehát többnyire, tehát én azt nem is tudom, mit mondanék, hogy mennyire többnyire, de eléggé többnyire. Jó döntéseket hoztak, jó változtatásokat hoztak, jó a gondolatmenet, meg az, hogy miről mit gondolnak, annak is a nagy része, úgyhogy én azt mondom, hogy nem lesz itt semmi gond. Ha meg valamivel gond lesz, és úgy érzi az ember, akkor meg ugyanúgy tud Poe egyezni. Is. Alright, let's just give him a go for a minute here. Let him concentrate a little bit. De nagyon motorozik. Just want to see you get her to phase 2. No pressure. Oi. It took one of our designers, Jason, a lot of work to get her to do that kind of drifting vibe as she comes to change. Mechanic. Okay, here we go. We've got some fire magic going on. So, that one you just saw, she creates two walls on either side of the player in line with an effigy and then siphons the fire from the effigy to her. But interestingly, what you can notice here, you can see the fire actually splits at her, sending damage that way. So not only running to the sides is safe, standing Ja. És elvileg van, hogy ezek csak sima aktbosszok ugyanúgy. Azt kell elképzelni, amiket itt most mutat. Igen, amúgy, de sokan ezt így is gondolják, hogy a Lilith az, aki így valamit csinál, vagy valamilyen annyira olyan, hogy lehet róla beszélni. Ezek meg itt, bármelyik itt eddig, ezek ilyen aktbosszok. Azért azt mondom, hogy Poe 1-ben talán az aktbosszok
Itt az elég komolyan néznek ki az agbosszok. Már most itt a videón. A Pu 1-ben már talán kicsit ilyen outdated pár agboss, viszont az endgame bossok nagyon jók szerintem. Egyébként az agbosszok nagy része is tetszik nekem. Jók. So you've got these necromancers here, again, more bone magic, and they summon this giant. We've shown this one off in the old Act 2 gameplay trailer, however long ago that was. I won't be fighting this one for too long, but because we'll move on, not because you'll necessarily win or lose. But what this one brings to the table, or the difficulties or complexities of this one, is when you've got a twinned fight, how do you make it that once you kill one, it isn't just completely boring and trivial? And so that's what we had originally. You have a good fight when there's both of them, and then the moment you kill one, it's just like, well, now I'm dealing with half. You never want a boss fight to just become, unless you've done an interesting mechanic to temporarily get ease out of the fight. We don't want it to be that you just all of a sudden have, you know, a half-paced fight and it's like, oh, it's fine from here out. The fight should get harder, they should escalate, they should get more difficult. And that is what we had to accomplish here. So when he dies, he leaves, like, his energy is still linked to the Mastodon, so he remains and he does his magic still from his corpse. Yeah. Use this kind of mechanic, but they'll be moving throughout the arena, so it adapts. When the Mastodon dies, the Necromancer just completely gets a bit angry, or he takes back his power from what he infused into the Mastodon, and he amplifies all of his skills. So his lightning strikes hit differently, his meteors hit differently, different patterns, different distributions. Now, getting both, that means getting both to as low health as possible together and killing them at the same time is one strategy. If you find it is easier to deal with a buffed Mastodon, then killing the Necro first is easier. And if you find it's easier dealing with a buffed Necro, entirely based on your playstyle, you'll build your skills. You have those three decisions of what decision to make in order to make life easier for yourself. Sometimes it is hard to make those decisions on the fly, but if you go in there with, you know, say you attempt and then you go in for another attempt, you can easily make that decision and you can go, I'm going to focus DPS on one or the other. Just let this play out a little bit as well. I'm going to talk about another one while this is happening. It might be a bit weird, but it's we're not going to show it, there's no need. And that is just, interestingly, the hardest boss in the game to balance so far has been the first boss in Act 1. Every single day, some game system changes. A player skill changes, a new mechanic is added, like all of a sudden there's heavy stun to deal with, all of a sudden something. And so you've got this thing where you're working chronologically through areas and you start with this one boss, and I probably wouldn't be surprised if we've had to rebalance that first boss over 500 times in order to make it feel right. And you don't know you're going to come up with a new mechanic the next day, you just kind of, it just happens. And so then all of a sudden character balance changes in such a way, or unique monster life or stun ability or something changes, and all of a sudden you've got to rebalance everything you've already done. It can be quite taxing, but what it results in is Ajaj, a Mastodon erősebb lesz, ha megöli. Things, you know, not 100% because they'll become 70% a week later or less. In terms of how, well done. All right, so you can see now from this, going back to this fight here that Octavian's doing, you can see now there's a new mechanic introduced, which is there is both a moving kind of bullet hell style projectile sphere, as well as what we call volatiles, which are the orbs chasing him that will explode once they make proximity. So fighting just the Mastodon is now harder because you have to deal with these two extra mechanics. But he's doing pretty well. Az annyira nem vészes ez. Vagy nem tűnik annyira vészesnek. I believe. So yeah, going back to the Miller, it was actually the Swollen Miller is the first boss. It's been very, very, very hard to balance is one word, but lots of time spent on it. The other thing is we really don't want it to be that you can walk up to him and just hold down a button, not dodge a thing, not evade a thing, and survive. And yeah, at one point we had only one life flask. Yes. Well done.
At one point we had only one life flask, one mana flask, and without the normal monsters now giving flash charges back, we ended up deeming, and I mean on, not overall, I mean on the beach, what you start with. And what we learned is that often you will run out of flash. If you just stood there and held down attack, or whatever skill you have, you would run out of flash charges and life before you killed them, most of the time. And then all of a sudden we added another life flask back. And so now you're fighting the Miller, and now you can just go back to holding down one skill, never moving, never dodging, because as long as one of his skills cannot one-shot you, and the time between attacks is long enough that you can restore your life, then you're fine. You're never going to die as long as you have enough life flasks. Do you want me to go fight Miller? What do we want you to fight? Let's just show some prisoner for a moment here. Joy. But don't worry about it. No success needed. It's a very cool boss. I just want to show. I just want to show how cool it is, more so than make sure you open all three of the doors. Get the heist mini game before the look, boss. I'm back where I was when I logged out. We can demonstrate that. It's because of all the cheats, though. All of a sudden we had another life flask to characters. Hát, hogyha az én véleményemet kérdezed, akkor sokkal. Until it dies again and you never have to dodge. So we have to rebalance the boss yet again. It's either that or rebalance flasks, but then you have to determine which one. Well, one boss being rebalanced is far Ez az én easier than véleményem. rebalancing all flasks for every character. Obviously, you don't go with that one. We wanted to show the doors, so I'm just clipping back to the doors. Yeah, so this one has a cool epic lead up where you've got a series of doors and you're in the bottom of a prison. This prison was built around this boss. He is a regenerator, he cannot die. So what they would do is keep the boss in a perpetual state of drowning. It was actually our intention, and it may still happen, that this room he's about to go into is completely flooded with water, and when you open this door, the water drains out. And he was kept there just to make sure that he couldn't break free, because he cannot be killed, except for by the player for some reason. Hát vagy, hogyha elisíri, akkor nem tudom, nem úgy. A Diablo, én azt látom, hogy az a hiba, tehát az a baj, kicsit is hülye hangzik, de kicsit én úgy érzem, hogy a Blizzardnál így, lehet, hogy nem ezért, de egyrészt a pénzügyi dolgok miatt is, meg azért, hogy nagyon sok embernek el tudják adni, vagy el tudták adni, és hogy tudják monetizálni a játékot, ezért nem tud olyan lenni, mint a Diablo 2, de nem tud olyan lenni, mint már lassan se olyan, mint a Diablo, hanem inkább ez már egy, nem tudom, egy open world-ösebb, MMO-sabb, de mégis Diablo-nak hívott RPG, amiben már nem feltétlenül ugyanaz a cél, mint annó volt. Szóval a sima poe ugye abból indult, hogy a Diablo 2-t akarták ezt továbbvinni a saját gondolatmenetükkel. Ez a poe 2 meg majd, hogyha egyszer ugye eljutunk oda, hogy kijön, ez meg még a poe 1-nek is a tovább gondolt, finomított, tökéletesített jövője lehet, vagy legalábbis ezt szeretnék. De nem azt mondom, hogy az lesz, főleg azoknak, akik a poe 1-et szeretik, de még az is lehet. Nem lehet, hogy a Diablo-ban is lesz majd egy év múlva mondjuk olyan szinten a játék. Does anyone, especially on the ground floor, if you're up there, you might want to move down if you want an attempt, but I can't see. A poét azt tényleg ki tudja próbálni az ember ingyenesen. Ha tetszik neki, akkor opcionálisan tud rá költeni ilyen quality of life dolgokat, ami megkönnyíti vagy nem tudom, hogy mondod, ez kényelmesebbé és kényelmesebbé teszi és megkönnyíti a játékot. De abszolút opció, ugye. Viszont én azt mondom, hogy még a legszorabb ligákban is több volt poéba, mint amennyi most van a Diablo 4 Season 1-ben.
go. Give it a go. So he's going to set you up. Go over there. He'll get you into the correct position on the correct class. Again, if you want to sanitize your hands, go for it. You can do it before or after. It's entirely up to you. And then give it a go and see what happens. All right. As soon as you start it, I'll move on to some other topics. Right through that menacing looking gate there. Én azt mondom, hogy semennyire. Remember, dodge roll, spacebar. Good luck. Do better than me. Amit szeretne általában venni az ember, de ami ilyen quality of life és megkönnyíti a dolgát, az pont az, ami a Diablo 4-ben sincs benne, és amiért rigyálnak. De hát, ugye ez a Diablo 4-ben sincs benne. Viszont a polyban tudsz venni tehát polyban annyi testebe tudsz venni a Diablo 4 árából, amennyit szerintem egy átlag player több ezer óra után nem tud telepakolni, csak hogyha mindent fölvesz. Persze a gyerek meg kilőni az összes boss mindjárt. Szeded is. Ja. De hogyha, mit tudom, csak ki akarja próbálni az ember, akkor nem is kell megvenni egyik tabot se. Kipróbálja az ember és tetszik neki annyira, akkor meg, mit tudom én, egy 10-20 dollárból meg tudja venni, igen, az kb. Az összes szükséges tabot. Egy leárazott hétvégén. Vagy kicsit többből tényleg az összeset, ami meg még esetleg opció. Azon kívül meg igazából csak kozmetikát tudsz venni. Szóval így, ja, ennyi. Ennyire pay to win. There's your armor break, debuff represented under. Didn't stun him. He's unstunnable during that spin. Unstunnable? Yeah, you have to time it correctly. So once you stun Amit something, milyen it's számokra very gondolsz? hard to stun them again for a duration. Once you kind of get the rhythm of that, it would be actually maybe better to use Sunder in Szia, some cases instead of using the Leap Slam, because you should know that he kind of can't be stunned for that time. You'll get the feel for that as you play more and more as to which skills you should use in which circumstances. Mi? Az biztos, hogy nem az. Try, you can do this damageless. Nice. Oh! Nice. Just gotta get back to it. Az kikájtó a gyerek. Nice. Én nem is tudom, hogy amikor még én kezdtem, akkor nem is nagyon, akkor még nem volt ennyiféle testem, meg ennyi dolog. De szerintem akkor is így free-to-play játékosként szerintem egy jó 50 órát simán bele tudsz venni a játékba, anélkül, hogy gondolnál arra, hogy akarsz ezt testebet. Remember to use the well. Remember to use the well. Elvileg egy random néző, ja. We're probably only going to get one more Ott a attempt to helyszínről. do this after this one, so as in one more person to try another boss. Excuse me. Persze már nyitni kellett volna egy új portál. Nem volt fizetős a pool soha. Nice. Ja, azt én is adom. Hát a DPS az tényleg foscsing, de az szándékosan szar. Good Sunder. Big chunk of life there gone. Ezt én is elfogadom, vagy aláírom. Valószínűleg egy picit... Gondolom ezt kiszámolták úgy, hogy egy ilyen panel fél órás. Kb. Mennyiket fognak harcolni ezekkel a bossokkal, hogy mennyit fognak tudni mellé beszélni, és kb. Így lőtték be. De én is aláírom, hogy mit tudom, egy 10-20%-kal lehetett volna ezt följebb venni. Talán látványosabb lett volna, és nem tűnik ennyien szarnak a DPS, de szerintem ezzel sincsen baj. Nyilván egy ilyen játékban, ha on the go jobb gíred van, meg jobban értesz a játékhoz majd, ez nem így fog kinézni, tehát ezt ne gondolja senki, hogy ez ilyen lesz, hogy azért 20 percig ütöd ezeket. Vagy hát, hogyha nem vágsz semmit, akkor lehet.
De hát el tudsz menni farmogatni, próbálgatni ugyanúgy dolgokat, de ez nem lesz ilyen lassú. Hát azt hiszem, amikor Zizaran nézte a gírjét, így át, hogy overoverelte a gírjén az egeret, akkor látszott, hogy amúgy így elég postos ütemek voltak a karakteren. Ezt én értem, Benji, abban lehet igazad van, hogy mondjuk az OG PoE játékosokat ez érdekli, de egy ilyen showcase-en, hát nem tudom. Hát, hogy igazatok van abban, lehetséges, hogy egy ilyet is mutathatnának. Főleg most itt, amit most nézünk, ez egy ilyen boss, a PoE 2-es boss showcase. Itt valószínűleg nem azt akarják megmutatni, hogy néz ki az, hogy egy szak alatt szétbaszol mindent. De kár lenne, hogyha most meghalna. Az egy gyerek az izé, semmi, nézd meg a reakciót a fej, semmi izé. Oda nézd, az meg. Én azt mondom, hogy aláírom, hogy mondasz, Benji. Így találták ki, nem tudom. It is very hard to change the muscle memory there. I appreciate that. Perfect example. You got this. Oh, easy. Do it. Nice. Goldra gondolsz, nem? Mert elvileg azt mondták, hogy ez csak ez csak a vendorra lesz hatással kb. Ja, elvileg csak ilyen vendorozásra lesz hatással. Hogy nem azt akarják, hogy... Legalábbis a jelenás szerint. Nem azt akarják, hogy... Hogy ne ilyen sárdok essenek, meg szaros folyamatos orbok, transmute, orbok, meg fosok, hanem ugye nyilván a vendorokat is olyan szinten eldolgozták, hogy goldból tudsz vásárolni tőlük, meg elvileg lesz majd gambling, de nem akarják azt, hogy ugye az ekonómia gold alapján működjön, szóval nem kell attól félni elvileg. És ugyanúgy fognak currency orbok esni, ugye? We'll just do this instead. I think it's more entertaining. Captain Heartland, please. Heartland. One we didn't show earlier, so you're going in blind a bit here, unless you happen to get there during play demos out on the floor. Now, one interesting thing about this one is that nem, ezzel nincsen baj amúgy. Amint nagyon nem lesz hatással, csak talán a levelingre, hogyha ez így lesz. Aztán a fasz tudja. Ja. Mert most, mit tudom én, hogyha végigérsz a kampányon, akkor utána mikor vendorozol? Nem nagyon. És akkor meg már, akkor... Is it live? Blind. Oh, blind? Yeah, of course. He's just off screen to the left there. It's to your left, it's kind of top left corner of the screen to get to the boss. Go for it. Szóval, tehát a leveling közben így se úgy se esnek. Így úgy kevés orbesik, és abból vendorolná, így meg most legalább azon, hogy gold az nem egy olyan dolog, ami nagyon olyan fontos lenne, ugye inkább gold esik, legalább esik valami, azt akkor abból tudsz vendorolni. Ja, az teljesen jogos, de hogyha ezt jól csinálják meg, akkor nem kell, akkor pont ezt a részét szünteti meg, hogy nem kell neked majd elmenni a vendorhoz, meg mit tudom én, vagy majd erre kitalálnak valamit, de nem az van, hogy na, neked föl kell venni csak azért kell transmute orbokat fölszerelgetni a földről minden második pak után, hogy majd a vendornál tudj venni belőle a dolgokat.
Ja, az meg a másik, amit FLD mondta, hogyha ezzel lesz probléma olyan szinten, akkor egy lootfilter megoldja. Amíg nem kerül ez olyan szinten, hogy az ekonómiát befolyásolja, addig tök mindegy, szerintem. Ja, én azt mondom, hogyha amíg az ekonómiát nem befolyásolja olyan szinten, addig valószínűleg nem lesz bele baj. Hát ezt nem tudom, hogy mennyire fogják megoldani. Én nekem egyébként nincs ellenemre az a traderés. És lehet mondani, hogy itt legalább van, nem úgy, mint Diablo 4-ben. Nyugi. De ja. Hát nem tudom, lehet kitalálnak rá valamit, ami még kényelmesebb lesz és kellemesebb. Egyedül a... Mondjad már. Egyedül a Rootless-re mondták, hogy nem terveznek Poe 2-be egyelőre Rootless-t. Amiből ugye az következik nagyjából, hogy a Poe 2 az a baseline Rootless lesz, de nem valószínű. Mármint, hogy annyira nem valószínű, hogy annyira Rootless lesz, mint Poe 1-ben. De mondták, hogy ugyanúgy akarnak hardcore-t, meg Soul Self-Foundot is. Kinek kínos? Ez egy random ember volt a közönségből. Go play the demos. Hope you have a good time. Thank you very much for attending. Have a great time in New Zealand. What else is there to say in these? That's probably about it. Thanks Octavian for playing and demonstrating them. Yeah. Thanks everyone. Thank you very much. Could have died a little less. But... Na, item design és mechanika. 10 perc, úgyhogy én is mindjárt jövök, addig hozok inni, pisikkel, stb. Elvek 10 perc.